A Virágos Magyarországért elnevezésű környezetszépítő verseny az ország legsikeresebb mozgalma immár 2 évtizede, amire Szada is minden évben benevez. Február 13-án a Faluházban megtartott civil fórum az önkormányzat támogatásával indította útjára a Virágos Szadáért kezdeményezést, ami az országos mozgalomban való részvétel mellett a település szemléletét is igyekszik formálni. Többek között erről beszélt Szada polgármestere Oroszi Sándor. Minden évben egyeztetést hajtunk végre, ahol az érdeklődő lakosok közül a önkormányzat által felkért kertészmérnök, a virágtermelő, aki a virágtermelési elosztását és tulajdonképpen úgy is nevezzük, ő a virágonya, a Magdika van jelen, és minden olyan civil szervezetet meghívunk, aki ebbe segíteni tud nekünk. Célunk az, hogy a Virágos Magyarországért mozgalomba, a Virágos Szada mozgalom ki tudjon teljesedni. A Virágos Magyarországi mozgalomba mindig benevezünk, már kaptunk egy-két ilyen emléklapot, még igazi nagy eredményt nem tudtunk felmutatni, pedig nagyon szépen virágosítjuk Szadát. Mi egy kicsit összekapcsoltuk a Virágos Szadáért mozgalmat azzal is, hogy a gondozott virágos porta, tiszta porta versenyt is beindítottuk, és azt is bővítettük, tehát indítottunk egy olyat, hogy kertész által művelt, és indítottunk olyat, hogy vidéki vegyes, netán még haszonnövény is van közte, de virágosítva is van. Tehát ilyen vegyes udvari porták és előterek, ami már a közútra is kinyúlik. Na most ezzel megpróbáljuk a lakosságnak azt a nagyon régi jó szokását föleleveníteni, meg igénybe venni, hogy ugye takarosan gondozzák a közterületeiket, a kertjeiket, a portájukat, tehát hogy kapcsolódjon össze, és az egész Szada területe legyen egy csodálatos, virágzó, jóképet mutató együttes. A virágosítás régi és új helyszíneiről és a munkálatok mikéntjéről beszélt nekünk Agócsné Faludi Andrea kertészmérnök. Idén is virágosítanak Szadán. Hol? Hát a szokásos területek, amik tavaly is voltak, a buszmegállók, a központ, a főtér az, ami szintén tavaly is volt. Új terület most a polgármesteri hivatalnál, itt csináltunk 2 ágyást. Az új óvoda környékét is szeretnénk természetesen felvirágosítani, rendbe tenni. Templomkertek, a temető, a régi székely síremlék kerülnek virágládák a korlátokra, ez tavaly nem volt. Futómuskátival fogjuk beültetni, úgyhogy reméljük, hogy a központ az még díszesebb, még szebb lesz, mint eddig. Kik végzik a munkát? Hány fő? Az önkormányzattól kapunk segítséget, közmunkások, ezek körülbelül 10 fő. Van a Kosik Magdi, aki neveli a virágokat, ő is segít a kiültetésben, és én kertészmérnök vagyok, és én vezetem, irányítom az egésznek a műveletét. A szakember elmondta, hogy a közterületek beültetése egy hetet biztosan felemészt majd, és a lakosság ezek után kapja meg a házanként legfeljebb 20 darab palántát, amit az elültetés után már csak gondozni, locsolni kell. Kocsik Vendelné Magdika jó pár éve látja már el a palánta kertész feladatokat. Áldozatos munkájának köszönhető, hogy a sok szép palánta egészségesen kifejlődött az ültetési időszakra. Egy nyári virággal tudunk dolgozni, mivel a tereink erre alkalmasak csak, mivel út mellett vagyunk, nagyon sózás van, havat rátúrják a útszéli ágyásokra, itt csak marad az egy nyári virág. Ugyanúgy megtörtént a muskánti oszlopok beültetése. Akkor ültettük a sárga margit virágot, ami nagyon népszerű Szadán és mutatós virág, és akkor ültettük a szárazság tűrő virágokat, ami a Virágos Magyarország mozgalomban általában szerepel, ezek a celóziák, kupvirágok. Ezen kívül módosítottunk most paprikavirággal, szalviával dolgoztunk, a vizesebb területet, ami nagyon, tehát locsolást igényel, begóniát tudtunk ültetni, mindig nyíló begóniát. Egy kis földcsere is történt, amit nagyon megigényelnek a növényeink. Bőségben, mennyiségben olyan van, hogy körülbelül 8000 palánta van most is megnevelve erre a részre, illetve saját részemből kiegészítem, ha szükség van rá, mert nem tudjuk soha eldönteni, hogy a lakosság mennyit kér.
Tavaly hivatkoztak arra, hogy a szárazság miatt inkább nem kérünk, mert nem akarnak locsolni az emberek, de ez most úgy talán egy kicsit megváltozik, mert tavaly nagyon jó esős idő volt júniustól, ez kedvezett nekünk. Egyelőre úgy vagyunk meghatározva, hogy folyóméterenként 4 növényt tudunk adni, akiné olyan a ház eleje, hogy elbírja, be tudja ültetni, oda tudunk többet is biztosítani, meg aki vállalja a gondozását is komolyan veszi. Úgyhogy önkormányzatnak a támogatását megkapom maximálisan hozzá, és én meg szívesen csinálom.